Mi történik, amikor a remény távolinak tűnik, és az életért való küzdelem mindennapi kihívássá válik? Egy kisvárosban Magyarországon Zoltán élete örökre megváltozik, miután súlyos betegséget diagnosztizálnak nála. Mindössze 30 éves, mindig is arról álmodott, hogy elismert művész legyen, de most egy olyan testben találja magát, amely már nem reagál úgy, mint régen. Stúdiójának falai, amelyek korábban a kreativitás menedékéül szolgáltak, most folyamatosan emlékeztetik korlátaira. Zoltán mindig is álmodozó ember volt. Gyerekkorától fogva egy olyan jövőt képzelt el, ahol festményei megérinthetik az emberek szívét. Órákat töltött szülővárosában, gyönyörű tájak között, megörökítve a körülötte lévő szépséget élénk vásznakon. Azonban minden megváltozott, amikor elkezdte érezni a betegség első tüneteit. A folyamatos fájdalom és gyengeség lassan beszivárgott az életébe, fokozatosan elhalványítva azokat a színeket, amelyek egykor inspirálták. A frusztráció a szívében súlyként nehezedett rá, és a saját kreatív képességeivel kapcsolatos kétségek kezdtek kísérteni. Kérdezgette magát, vajon még lehet álmodni, amikor a valósága ilyen sötétnek tűnik? A város, macskaköves utcáival és régi épületeivel Zoltán belső harcát tükrözte. Az emberek körülötte úgy tűnt, hogy folytatják napi rutinjaikat, míg ő egyre inkább elszigetelődött saját küzdelmétől. A konfliktus fokozódott, amikor Zoltán elvesztett egy fontos kiállítást, egy eseményt, amely elindíthatta volna karrierjét. Ez a kudarc életében mérföldkővé vált, mély újrakezdéshez vezetve őt. A veszteség fájdalmában és az álmokért való küzdelem vágyában rekedt. Ahogy a gyengeségeivel küzdött, Zoltán új barátra lelt, Lászlóra, egy idősebb művészre, aki szintén saját harcaival nézett szembe. László inspiráció forrásává vált, megmutatva Zoltánnak, hogy a művészet a fájdalmának és küzdelmének kifejezésének formája lehet. Közösen elkezdtek egy új műsorozatot létrehozni, amely tükrözte tapasztalataikat, a fájdalmat széppé alakítva. Ez a szokatlan barátság új fényt hozott Zoltán életébe, ráébresztve, hogy a nehézségeket valami jelentőséggel lehet átalakítani. Ahogy a betegség továbbra is kihívások elé állította testét, Zoltán új jelentést tanult találni az életre és a művészetre, kérdezve, mi az, ami igazán számít. Zoltán útja nem csupán a betegség legyőzéséről szólt, hanem önmagának, szenvedélyének és a sebezhetőségben rejlő erőnek a felfedezéséről. Zoltán küzdelme messze nem volt egyszerű. A folyamatos fájdalmak és fizikai gyengeség nem voltak az egyetlen kihívások, amelyekkel szembe kellett néznie. A művész egyre inkább érzelmek spiráljában találta magát, amely egyre sebezhetőbbé tette őt. Minden nap a jövője iránti bizonytalanság egyre elviselhetetlenebbé vált. Nem csak az egészsége miatt aggódott, hanem a pénzügyei miatt is, amelyek kezdtek kimerülni a drága orvosi kezelések miatt. A pénzügyi stressz a lelki nyomásra is rárakódott, létrehozva egy fenntarthatatlan környezetet. A családjával való kapcsolata, amely mindig is támogató forrás volt, kezdett megromlani. Szülei, aggodalommal figyelve állapotát, próbálták bátorítani, de Zoltán érezte, hogy minden vigasztaló szó emlékezteti őt sebezhetőségére. Nem akarta, hogy tehernek lássák, és ez még inkább elszigetelte őt. Kérdezgette magát, hogy a művészetnek van-e még helye az életében, hogy még mindig álmodhat-e arról, hogy az legyen a művész, aki mindig is szeretett volna lenni. A kétség lassan eluralkodott rajta, és ez hatással volt a kreativitására. László, másfelől, saját démodjaival küzdött. Fiatal korában elismert művész volt, de most a magánynak és a megbecsülés hiányának feszültségével küzdött. A közöttük kialakuló barátság gyorsan biztonságos menedékké vált, de ugyanakkor feszültség forrásává is. László, bár bölcs és tapasztalt, érzelmi terhet cipelett, amely gyakran átsütött a szavaiból. Jelentős veszteséggel nézett szembe az életében, és annak emléke melankolikus hangulatot kölcsönzött neki. Zoltán, viszont,
Próbálta őt támogatni, de úgy érezte, hogy még saját magának sem volt ereje. Ez a dinamika repedéseket kezdett okozni a barátságban, Zoltán bűntudatot érzett, amiért nem tudta segíteni Lászlót úgy, ahogy szüksége lett volna rá. A helyzet még bonyolultabbá vált, amikor Zoltán régi riválisa, egy művész, aki már megerősödött a városművészeti színpadán, elkezdett elismerést nyerni. Minden új kiállítással, amelyet ez a rivális tartott, Zoltán egyre inkább demotiváltnak érezte magát. A kettőjük közötti összehasonlítások elkerülhetetlenné váltak, és a frusztráció fájdalmából egy állandó árnyék formálódott, amely követte őt. Kérdezgette magát, vajon valaha is képes lesz-e túllépni ezen a gátlón, vagy a siker csupán mások álma lesz. Kétségbeesetten próbálva kifejezni küzdelmét, Zoltán úgy döntött, hogy részt vesz egy művészeti versenyen, amely új lehetőséget adhatna karrierjének. De ahogy készült, a nyomás fokozódott. A verseny gondolata szorongással és bizonytalansággal töltötte el. Kérdezgette magát, vajon képes lesz-e létrehozni valamit, ami valóban tükrözi tapasztalatait, valamit, ami másokkal is rezonál. Az inspiráció hiánya kreatív bénultság állapotába taszította, és a leadási határidő közeledett. Egy kétségbeesett pillanatban Zoltán Lászlóhoz fordult támogatásért. Azonban a barát válasza eltért attól, amire számított. László a saját frusztrációiba merült, és anélkül, hogy észrevette volna, még inkább nyomást gyakorolt Zoltánra. Ha nem tudod megcsinálni, akkor talán nem vagy igazi művész, mondta László egy gyenge pillanatban. A szavak úgy vágták Zoltánt, mint egy kés, és elfordult Lászlótól, mint soha korábban, magányosabbnak érezve magát, mint valaha. A riválisa elleni konfliktus is fokozódott. Egy helyi kiállításon Zoltán találkozott a versenytársa munkájával, és egy impulzus hatására úgy döntött, hogy szembeszáll vele. A párbeszéd gyorsan összecsapássá vált, ahol Zoltán, akit a frusztráció elfogott, keserű és sértő megjegyzéseket tett. Az ellenfél csak mosolygott, ami Zoltánt még inkább ingerlékenyé és bizonytalanná tette saját értékével kapcsolatban. Ahogy a verseny határideje közeledett, Zoltán rájött, hogy szüksége van egy új nézőpontra. Ekkor döntött úgy, hogy kimegy a természetbe, inspirációt keresve a tájakban, amelyek mindig is lenyűgözték. A zöldellő mezőkön és a kék jég alatt elkezdett reflektálni az útjára. A körülötte lévő világ szépsége kezdte elárasztani a lelkét, és a színek, amelyek korábban elhalványultak, újra életre keltek. Rájött, hogy a művészete nem szükséges, hogy tökéletes legyen, hanem egy autentikus kifejezése a fájdalmának és a kitartásának. Ebben a pillanatban Zoltán újra felfedezte az önmagával való őszinteség fontosságát. Új eltökéltséggel tért vissza a stúdióba, elhatározva, hogy tapasztalatait felhasználva olyan művet alkot, amely a harcáról szól. Nem számított, ha ez kudarcot vagy kritikát jelentett. Ami számított, az volt, hogy újra megengedte magának, hogy álmodjon. A művészet volt a hangja, és készen állt arra, hogy használja. Ez az új szakasz nem csak segített neki újra kapcsolatba lépni a szenvedélyével, hanem emlékeztette arra is, hogy még a legsötétebb órákban is mindig ott van egy szikra a reményre, amely arra vár, hogy újra meggyújtsák. Zoltán törékeny lelkiállapotban volt. Miután a természetben eltöltött reflexiós pillanatai után új eltökéltséggel tért vissza a stúdióba, a verseny nyomása még mindig sötét felhőként nehezedett rá. Elkezdett dolgozni egy új művön, egy vásznon, amely a fájdalmait és reményeit egy élénk színekben gazdag robbanásban kombinálta. Azonban minden egyes ecsetvonással a bizonytalanság eluralkodott rajta. Kérdezte magától, vajon valóban képes lesz-e kifejezni, amit érez. Egy napfényes reggelen, miközben elmerült a teremtésében, Zoltán váratlan hívást kapott az atyjától. Az anyja hangja remegő volt, és Zoltán hamarosan észrevette, hogy valami baj van. Az anyja, könnyekkel a hangjában, elmondta, hogy az apját kórházba szállították egészségügyi komplikációk miatt.
Zoltán szíve elsüllyedt. Úgy érezte, mintha a föld kitépett volna a lába alól. A stúdió, amely menedékké vált, most klausztrofóbiás hellyé vált, tele emlékekkel és elnyomó érzelmekkel. A hír úgy megrázta Zoltánt, ahogyan azt nem várta. A frusztráció, amit a művészetével kapcsolatban érzett, a szakmai bizonytalanságok és a Lászlóval való konfliktusok jelentéktelenné váltak a helyzet súlyossága mellett. Elképesztő teher nehezedett a mellkasára, a félelem és tehetetlenség keverékével. Hogyan aggódhatott volna a karrierje miatt, amikor az apjának szüksége volt rá? Habozás nélkül, Zoltán elhagyta a stúdióját és a kórház felé futott. Az út egy zavaros, szorongó gondolatokkal teli köd volt. Emlékezett minden alkalomra, amikor az apja támogatta az álmait, bátorítva őt, hogy soha ne adja fel a művészetet. Most az az ember, aki mindig is a támasza volt, legyengült és sebezhető volt. Amikor megérkezett a kórházba, Zoltán megtalálta az alját, aki az apja ágya mellett ült, a kezét fogva. Az arca a remény és félelem keveréke volt, és Zoltán mély fájdalmat érzett a szívében. Közel lépett, és ahogy az apjára nézett, egy olyan embert látott, aki mindig is erős volt, most pedig olyan törékeny. A szavak, amiket mondani akart, elvesztek a torkában, és csak annyit tudott tenni, hogy megfogja az apja kezét, érezve a köteléket, ami mindig is megvolt közöttük. Az ezt követő napokban Zoltán ideje nagy részét a kórházban töltötte. Látta, ahogy az apja harcol a betegséggel, és ez a saját harcát kicsinek tüntette a hasonlításon belül. A művész elkezdett gondolkodni azon, hogy mi is számít valójában az életében. Rájött, hogy a művészet, bár alapvető, nem minden. Az emberi kapcsolatok, a családi kötelékek és a szeretet, amit a szüleivel megosztott, valójában az volt, ami értelmet adott az életének. Ezen introspektív időszak alatt Zoltán újraértékelte a döntéseit. Rájött, hogy hagyta, hogy a külső elvárások, a hírnév iránti nyomás vezesse. A versengés az ellenfelével, a Lászlóval kapcsolatos bizonytalanságai, mindez most olyan távolinak tűnt. Amit igazán akart, az volt, hogy kifejezze az igazságát, a tapasztalatait, anélkül, hogy aggódnia kellene mások jóváhagyása miatt. Amikor az apja elkezdett felépülni, Zoltán megkönnyebbülést érzett, de ugyanakkor egy új eltökéltséget is. Elhatározta, hogy nem vesz részt többé a versenyben ugyanúgy. Ahelyett, hogy megpróbálná lenyűgözni a zsűrit, olyan művet akart létrehozni, amely hiteles lenne, amely megragadja az ő útja lényegét. Azt akarta, hogy a művészete ne csak a küzdelmeiről szóljon, hanem azokról a leckékről is, amelyeket a családjával együtt tanult. Ezzel a céllal Zoltán visszatért a stúdióba. Elkezdett dolgozni egy új darabon, egy vásznon, amely a szeretet, a sebezhetőség és az emberi kapcsolatokban rejlő erő témáit járta körül. Minden egyes ecsetvonásnál érezte, hogy felszabadul a hasonlítgatás és versengés láncaiból. Megengedte magának, hogy igaz legyen, és ez új életet hozott a művészetébe. Amikor végre befejezte a művet, Zoltán meghatódva nézte. Ez volt mindaz, amit átélt, az ő útja és azok képviselete, akik támogatták őt. Tudta, hogy függetlenül a verseny eredményétől, új célt talált a művészetében. Zoltán megtanulta, hogy ahhoz, hogy valóban alkokkon, először kapcsolatba kell lépnie önmagával és azokkal, akiket szeret. És ezt, ahogy észrevette, a művészi lét valódi lényegét jelentette. Zoltán egy életének legnagyobb kihívásaival nézett szembe. A kórházi tartózkodás arra kényszerítette Zoltánt, hogy szembenézzen nem csak a szeretett családtag elvesztésétől való félelemmel, hanem a saját bizonytalanságaival és frusztrációival is. A kórházban, miközben apja törékenységét figyelte, Zoltán rájött, hogy az művészeti versennyel kapcsolatos aggodalmai és a hírnévre irányuló nyomás jelentéktelenek a családi szeretet és támogatás mélysége mellett. Azokban a nehéz napokban Zoltán elkezdett gondolkodni a választásairól és a siker igazi természetéről.
Eszébe jutott apja bátorító szavai, amelyek mindig is arra ösztönözték, hogy kövesse álmait. Ebből megértette, hogy a művészetnek saját igazságának kifejezésének kell lennie, nem pedig külső érvényesítés keresésének. Ez az új perspektíva váratlan megkönnyebbülést hozott, olyan felszabadító érzést, amit korábban még sosem tapasztalt. A kórházi élmény átalakította Zoltant. Kezdte a hibáit nem áthághatatlan akadályokként, hanem tanulási lehetőségekként látni. A régóta vele lévő bizonytalanság kezdett eloszlani. Megengedte magának, hogy érezzen, sírjon, és ami a legfontosabb, elfogadja édesanyja és a körülötte összegyűlt barátok segítségét. Ezen támogatás révén Zoltan megtalálta az erőt, hogy újjáépítse magát, nem csak művészként, hanem fiaként és emberként is. Amikor apja elkezdett felépülni, Zoltan egy új eltökéltséget érzett magában. Eldöntötte, hogy nem a verseny kedvéért fog részt venni, hogy lenyűgözze a többieket. Ehelyett valami olyat akart létrehozni, ami valódi lényegét és a családjával együtt tanult leckéket tükrözte. A művészet kapcsolódás eszköze lett, nem csak önmaga, hanem mindenki számára, aki körülvette. Visszatérve a műterembe, Zoltan elkezdett dolgozni új művén. Minden ecsetvonás a szeretet, a sebezhetőség és az emberi kapcsolatokban felfedezett erő ünneplése volt. Rájött, hogy a siker nem abban rejlik, hogy ő a legismertebb művész, hanem abban, hogy valami jelentőséget teremt, ami rezonál a tapasztalataival és érzelmeivel. Ez a perspektívaváltás új életet adott művészetének és lelkének. Amikor befejezte alkotását, Zoltan egy érzelmi hullámot érzett. Megtanulta, hogy az igazi gazdagság nem a hírnévben vagy a pénzben mérhető, hanem a kapcsolatok mélységében, amelyeket ápol. Ezzel az új megértéssel elkezdte alkalmazni a tanult leckéket, olyan döntéseket hozva, amelyek tükrözték a személyes fejlődését. Zoltan szembenézett érzelmeivel és leküzdötte azokat a belső konfliktusokat, amelyek megakadályozták az előrehaladásban. Utazása során nem csak művészként változott meg, hanem fiakként, barátként és emberként is. Zoltan a stúdiójában volt, körülvéve befejezetlen vásznakkal és szétszórt festékekkel. A művészeti verseny közeledett, és a nyomás eluralkodott rajta. Harcolt a bizonytalanságaival, de volt valami mélyebb, ami belül pulzált. Amikor a fehér vászonra nézett, apja képe, aki a kórházban törékeny és sebezhető volt, elárasztotta az elméjét. Az elvárások súlya elviselhetetlennek tűnt, és úgy érezte, megbénult. Egy délután, miközben dolgozott, Zoltan üzenetet kapott édesanyjától. Apja visszaesett, és újra kórházba került. A hír olyan csapásként érte, mint egy ütés. Az adrenalin az ereiben kezdett áramlani, és a szorongás felerősödött. Dileuával nézett szembe, menjen a kórházba, vagy maradjon és fejezze be a művét a versenyre? A belső konfliktus eluralkodott rajta, és rájött, hogy hosszú ideig a siker keresése fölé helyezte azt, ami igazán számít. Gondolkodás nélkül mindent hátrahagyott, és a kórház felé futott. Amikor belépett a szobába, látta apját fekve, csukott szeművel és fájdalmas arckifejezéssel. Nem tudta visszatartani a könnyeit. Abban a pillanatban Zoltan megértette, hogy a művészet nem a hírnévről vagy az elismerésről szól, hanem arról, hogy kapcsolódjon azokhoz az emberekhez, akiket szeretett. Közel lépett apjához, megfogta a kezét, és a könnyek között azt mondta, ezt érted fogom csinálni, apu. Olyat fogok létrehozni, ami igazán számít. Kettejük kapcsolata megerősödött, és Zoltan új impulzust érzett. Innentől kezdve nem csak művész lett, hanem egy olyan fiú, aki tiszteletben tartja apja szeretetét és tanításait. Tudta, hogy az útja csak most kezdődik. Zoltan apja mellett a kórházban valami megváltozott benne. A körülötte lévő bizonytalanságok kezdtek eloszlani. Rájött, hogy a művészet nem csupán verseny, hanem a szeretet és a hálás kifejezésének eszköze. Minden kórházi látogatás alkalmával arra összpontosított,
hogy olyan művet hozzon létre, amely apja erejét és sebezhetőségét tükrözi, fájdalmát inspirációvá alakítva. Amikor a verseny elérkezett, Zoltán bemutatta festményét. A közönséget megérintette a vászonból áradó mélység és érzelem. Nem csak díjakban nyert, hanem valami sokkal értékesebbet szerzett. A megértést, hogy az igazi siker az emberekkel való kapcsolatokban rejlik. Zoltán nem csak művészként távozott a versenyről, hanem egy olyan fiúk, aki megtanulta megbecsülni, ami igazán fontos. Az élet rövid, és minden pillanat számít. Oszd meg tapasztalataidat és reflexióidat a számodra fontos kapcsolatokkal kapcsolatban. Lájkold és iratkozz fel csatornánkra, hogy még több inspiráló és szívhez szóló történetet kapj. Ünnepeljük együtt, ami igazán számít.